Sziasztok agroinformosok! Itt vagyunk Dalmont határába, és egy igazi vérbeli szántóföldi gép demót fogunk nektek mutatni. Segítségemre dr. Borsicki István lesz. Egyébként István az, akit én nagyra becsülök, mert nem csak a tankönyvből tanulta meg a dolgot, hanem kint a terepen, a placon, az esőben, a sárban, a tikkasztó melegben, ami most is van. István, miért állunk mi egy nehéz kultivátor mellett? Sziasztok! Már be szeretnénk mutatni, igazándiból ez lenne Jogos! a célja ennek a kis műsornak. Egy új szerkezetről van itt szó. Tavaly láttuk az Agritechnikán, tehát akkor még ott állt ez a gép. És hát én úgy első ránézésre, hogy majdnem, hogy szerelembe estem vele. És az az örömteli hír van, hogy ez most ugye itt van, és ahogy mondta Zoli, itt van a Dalmonnak a határában. Most bemutatózunk vele, és a harci feladat itt a sekélytarlóhántás. Tehát mi egy ilyen 5-6 cm-es tarlóhántást adunk most itt ebben a pillanatban elő. Még mielőtt így folytatnánk és belemennénk a műszaki dolgokba, biztosan kíváncsiak rá a kedves nézők, hogy mentek-e még az ország több pontjára demózni, vagy lehet-e nálatok jelentkezni, hogy hol lesz ilyen bemutató, meg szeretnénk nézni, kit kell keresni, hova menjünk? Megyünk többfele, de nem országosan megyünk, mert mi azért szeretjük ezt az általunk, hogy mondjam, egy észszerűségi távolságon belül maradni. Tehát ez nagyjából egy ilyen 100 kilométeres kört jelent, tehát mi maximum a Balatonig megyünk el, illetve valahol a Dunának a vonalánál megállunk. Somogy-Tolna-Baranya, hát, hogy nagyjából egy igen, egy kis Zala. Igen, jó, tehát jó. Itt ebben a körben szoktunk mozogni. Ezt mi így régóta hirdetjük elsősorban a precíziós munkaeszközök miatt, mert ott jó, hogyha az ember nagyjából egy 2 órán belül oda tud érni az ügyfélhez. Hát mert akkor gyorsabban tudtok segíteni. Hát ez szó szerint Na, így. szóval délnyugat Magyarország, figyelem! István be fogja mutatni nekünk a gépet, ez egy szántóföldi nehéz kultivátor, kivettük üzemből, és ismét visszaadnám neked a szót, István, hogy az elejétől a végéig vegyük végig, hogy mit tud ez a gép, mivel van felszerelve, és miért lettél vele ennyire szerelmes? Nem klasszikusan fogunk ugrálni az elejétől a hátulja fele, hanem most, mivel össze van csukva, most meg tudjuk nézni először a művelő elemet. És rögtön, hogyha nézzük ezt a szárat, látjátok, hogy ez itt belül üreges. És ugyanez a szár van az ekéken is, a 150 B típusú ekéken ekeszárként. Na most ez annak megfelelő erősségű. Várj, ez másik gépen, ez egy ekének a szára? Ez egy ekeszár, igen. Egy ekeszár, meg egy nehéz kultivátor szára is. Igen. És az az érdekessége ennek az ekeszárnak, hogy ez 30 cm-es oldalirányú deformálódást simán kibír. Tehát, hogyha ezt idáig kihúzzuk, visszaengedjük, ez itt megáll. Ennyire rugalmas és mégis erős. Igen, ez nagyon durva. Elbírja a kormánylemezt, tehát most képzeljünk el egy kormánylemezt, ami szó szerint 1,5 méter, és minden további nélkül működik, ugyanezzel a fölfogatással, ugyanilyen nyírócsavarral, amit itt lehet látni. Úgyhogy afelől nem nagyon kell aggodalmaskodni, hogy bírja ez a gyűrődést, vagy nem bírja. Többféle kapával lehet ezt ellátni. Ez valahol egy ilyen, tehát ezt én univerzálisnak nevezném. Most ugye hátulról látjuk, ez egy hagyományos Kverneland eke orbetét. Engedjük ide Simit, és akkor mutassa meg, vagy nézd meg ezt. Ez itt még jobban. Vagy ezt még föléred magassággal, meg szép tiszta is. Ez egy Kverneland orbetét, egy megfordítható orbetét van rajta, és ebben a pillanatban egy ilyen gyári orbetétnek az ára, azt hiszem, hogy 4400 forint, tehát nem egy horror összegű dologról van szó, és azért ezek igencsak tartós dolgok. Ráadásul kétszer tudod használni, mert meg tudod fordítani. Igen, megfordítható, van rajta 2 darab szárny, ezek a szárnyak, most itt egy kicsit a földet lebontom, itt lehet látni, hogy 2 csavar fogja, 2 átmenő csavar van, és hogyha levesszük a szárnyakat, maga így a szárny, ez 32 cm széles. 14 kapa van rajta, ezek 32 centisek, ebből ki lehet számolni, hogy a teljes felszínű átvágás ebből kijön. És hogyha ezeket a szárnyakat levesszük, akkor tudunk vele mélyítőművelést csinálni. Na most
sekély tarlóhántásról van szó, ezzel a géppel körülbelül ilyen 5-6 cm-es mélységben dolgozunk. Amikor ezt a mélységet elhagyjuk, akkor nyilvánvalóan jönnek lefele a szárak, és akkor az enduróval, ez az enduro típus, tehát ez egy Kverneland Enduro 4000-es T-típusú gép, ezzel 30 cm-es munkamélységig tudunk vele lemenni. Na most 30 cm szárnyakkal nem igazán lehet elhúzni, az a traktor nem biztos, hogy itt megszületett, de a szárnyak nélkül viszont lehet vele menni. Most az erőgép, ami előtte van, az 220 lóerős, és ez a 220 lóerős erőgép, ez valahol ilyen 8 és 12 km/h között tudja húzgálni, még így a dombokon is. Amit így észrevettem, és javíts ki, ha tévedek, de ez ilyen kemény fém felhegesztés, hogy jobb kopás állósága legyen ennek a betétnek? Ez indukciós edzés van ezeken. Indukciós igen, edzés? Ezek indukciós edzéssel készülnek ezek a dolgok. Kovácsoltak, illetve indukciós edzés van. De érdekes. Mondom, esküdtem volna rá, hogy ez valami fölhegesztés. Nem. És akkor csak az élét edzik, és akkor megmarad a rugalmasság, az elejé meg keménység. Illetve, hogyha oldalról meg tudod simán mutatni, ugye a szárnynak, meg az orrbetétnek nem azonos a szöge. Tehát az orrbetét az mindig meredekebb, mint a szárny. És az orrbetétnek az a dolga, hogy bevigye a földbe a gépet, a szárnynak pedig az, hogy megemelje, illetve már kezdje el a valamilyen szinten a keverést. Na most a szármaradványoknak a keveredése utána ezen a forgatólemezen történik meg, és majd, hogyha ki lesz nyitva a gép, akkor lehet látni, hogy a gépnek a közepébe így menetiránnyal szembeállnak, viszont a szélsők, a jobb, illetve a baloldali, azok meg befele dobnak. Tehát ezek maguk elé dobálják a szármaradványt, a szélsők pedig befele dobnak, és majd lesz olyan felvétel, ahonnan fentről látszik ez a tábla, illetve majd az egész felszín, ezen nincsenek kúpok, ezen nincsenek bakhátak, ezen nincsen semmi. Tehát maguk a kapáknak, a kapa és a terelőlemeznek a kialakítása, valamint ezeknek az egyengető tárcsáknak a munkája egy teljesen sík felszínt eredményezhet, így bele lehet nézni. Igazándiból nem látszik, hogy az se, hogy srégelve volt hosszába keresztbe, ez teljesen sima ez a felszín. Na most lehet másféle művelőelemet is kérni rá, illetve másféle kapát is. A következő, amelyik szintén egy nagy kedvenc, azt úgy hívják, ez a gyors cserélős, a Nokon rendszer, amit fölüt az ember. Ott van egy ilyen kis fém tuskó, és arra egy darabban van akkor a 32 cm-es kapa. Ráteszi az ember erre a tuskóra, és megüti egy ilyen szerszámmal, meg egy kalapáccsal, és főszorul. Na most az abban különbözik ettől, hogy annak teljesen sík az alja, illetve ugye abból nem lóg ki semmiféle fajta nyúlvány, úgy mint itt az orrbetétnél, annak tökéletesen sík a vágásképe. És abból a legkeskenyebb a 80 mm-es, az ugyanolyan széles, mint ez az orrbetét, és fölmegy több lépésben a 320 mm-ig. Na most ott, hogyha csere van egy ilyen célszerszám, vannak róla videók a YouTube-on, beteszi az ember a célszerszámot, megüti, egybe leesik, fölteszi a másikat, megüti, és rajta van. Az drágább, tehát a költség szempontjából az egy drágább dolog, viszont nagyon jó, hogyha adott esetben napon belül dolgozni kell mélyítőművelésben, meg sekélyművelésben egyaránt. Még a költségekről azért érdemes beszélgetni, mert próbáltam ebben is készülni. Egy jobbos szárny, illetve a balos szárny ugyanannyiba kerülnek, ezek azt hiszem 11.200-300 forint egy darab. Tehát, hogyha összeadogatjuk, akkor van 22.000, durván 23, meg még a 4.400, tehát 27-28 forintba kerül egy ilyen kapa művelőelem garnitúra, amit itt látunk. Ezek elég tartós anyagok, a Kverneland arról sose volt híres, hogy gyönge minőségű anyagokat használnak, hát ez sem az. Amit még most meg tudunk jól nézni így összecsukott állapotban, az a henger, az elmunkáló henger. Tehát a munkáját majd megnézzük egészen közelről, de ezt a hengert úgy hívják, hogy aktipak. És tehát nekem az araszom az 21 centi, úgyhogy ebből ki lehet satszolgatni, hogy mekkora itt az osztás ezek között, az elemek között. És ezek a sárkaparók, hogyha nézitek, mozognak így oldalra is, meg mozognak így is.
és ezek nem igazán dugulnak-e. Mert mindig mozog. Mert mindig mozog, és ha a szár lefakadjon. bekerül, azt is kiesik belőle. Illetve hátulról még vannak benne plusz sárkaparók, amiket le lehet tolni, tehát teljesen tiszta marad, de érdemes belenézni most, ugye tegnap előtt eső volt, és nézzétek meg, hogy bent nincsen semmi. Jó, tehát a tengelyek tiszták. Van-e itt még hátul valami, amit megmutatnál? A kerekeket, hogyha megnézitek, akkor szállításkor, illetve forduláskor a kerekek lent vannak, de munka közben a kerekek fönt vannak. Ez nem hagy maga után semmi nyomot, nem megy a gépen belül, tehát itt amikor a szerkezet működik, akkor csak a művelőelemek dolgoznak. Vagy az egész úszik a... Így van, majd lehet látni, a kerekek egészen magasra föl lesznek emelve, tehát ezeknek semmiféle munkafeladatuk nincsen, ez csak arra szolgál, hogy hogy elvégezze a szállításban magának a keréknek a feladatát. Még a kapáról annyit érdemes tudni, hogyha hoztam én magammal egy centit, hogy megmérjük, hogy néz itt ki a gerendelynek a magassága. Tehát ezt, hogyha ide berakjuk, akkor itt van a 80 centi pontosan. Tehát 80 centis szabad hasmagasság van, tehát hogyha 30 centin dolgozunk, akkor is bőven van fölötte hely a szármaradványnak nem tud elmozogni, nem tömődik el, tehát ott el tud folyni közötte bőségesen. Hogyha megnézzük a kapáknak az egymástól való osztását, ugye 3 sorban vannak a kapák, és azért ez is egy nagyon fontos dolog, amikor szármaradványokról beszélünk. Tehát, hogyha ennek a közepétől mérünk, ennek a kapának a közepéig, itt valahol ilyen 72-73 centi van. Tehát rengeteg hely van mindenhogyan, hogy elfolyjon közötte a szár. 14 darab kapa van, nem tudom, azt mondtam-e. Igen, ezt nem és most már rá tudunk, hogyha úgy van, mérni már itt van ez a dolog, ez 32,5 cm így a szár. Szerintem nyissuk szét a gépet, álljunk be vele ilyen kvázi munkahelyzetbe, és akkor kezdjük el az elejétől, és akkor nézzük meg azokat a dolgokat, amiket még itt nem láttunk. Akkor szóljunk Zolinak, hogy csukjuk le, csak mi akkor álljunk arrébb egy picit, mert így van. Ő lehet, hogy erősebb. Igen, áldozatul esünk. Milyen szép, finoman. Gondolom sokan már kedvet kaptatok, hogy már mennétek is vele. Majd arra is sor kerül. Lesz ilyen rész benne. Igen. Ami itt rögtön a szemembe ötlött igazándiból, a nyírócsavarok. Azért elég igényesen fő vannak ide szerelve, látszik, hogy egyet elhasználtunk. Hát ennek tényleg csak az a célja, hogy legyen nálad mindig tartalék nyírócsavar. Nem kell keresni a ládába, itt van fönn a gépen, kész. Van. És látod, hogyha hiányzik. Így van, és egy hiányzik, mert az előbb egyet elhasználtunk, illetve erről beszéltem az előbb. Most ugye még a gépről nincsen lekopva a festék, ez a csavar terelő lemez. Tehát a szélső kapatag az befele dob, ezek viszont maguk elé dobálnak. Most itt akkor gondolom ugyanígy van a másik oldal, csak az másik irányba. Igen, ott pedig az ellenkező. Gép közepe felé. Így van. Na most, hogyha előre megyünk, akkor fedd le a gépet, és ezt nézzétek meg. Légy szíves, Simi. Még egyszer, nyomd ki a hátsó kereket. Ez a teleszkópos vonórúd. Tehát amikor ő fölhúzza a hátsó kereket, akkor látjátok, ez itt nyúl. És amikor a géppel dolgozunk, akkor ez egy kéttengelyes pótkocsiként működik. Az első kerekek, azok tartják a mélységet, és hátul pedig a henger az, ami a hátulját tartja megfelelő pozícióban. Tehát kerékként funkcionál a hátsó henger, és amikor dolgozik, ez így mozog elő, tehát hogyha elkezdi a traktor elásni magát, egy keményebb foltba bemegy, akkor nem az van, hogy rángatja magával a gépet és egyre nehezebben megy, hanem ez szépen enged, illetve nagyobb sebességnél, hogyha bepattog
a traktor, akkor nem az van, hogy átmegy a munkagépre a pattogás, hanem látszik, ez dolgozik ez a dolog, tehát itt a kopáson már ez megvan. Tehát ha jól értem, akkor a traktor mozgását nem fogja befolyásolni, tehát a traktor mozgása nem befolyásolja a elvégzett munka minőségét, az mindig marad a talajkövetés állapotában. Így van, és nincs az, hogy a beállított vízszint az megváltozna. Tehát ugye megváltozik a vízszint akkor is, hogyha ugye a traktor leviszi, vagy fölfele viszi. Itt, hogyha nem ugyanoda tesszük vissza a harmadik pontot, nincsen semmi, mert mozog. Tehát a beállított mélység az biztos ugyanannyi marad. Okos kis emberek ezek a kvernelandosok. Na most a CAT 3-as húzó van rajta, ide még be lehet tenni egy vonórúd toldatot, egy 80 centiset, ezen nincsen, hogyha ikerkerekes traktorral dolgozunk, ugye 4,5-5 métereseknél lesz téma, akkor itt plusz 80 centi vonórúd toldat van, hát azért a 80 centi az nem olyan kicsike, tehát ez egy 80 centis vonórúd toldat itt. És akkor az ikerkerékkel is meg lehet gyakorlatilag teljesen kitekert kormánnyal fordulni, úgyhogy az ember nem töri le a kereket. Légy szíves, Zoli, emeld föl az egész gépet, megnézzük az egész gépet. Ezt húzd össze. Na most, hogyha megnézzük a mélységállítást, ugye hidraulikus munkahengerek vannak az első támasztókerekeknél, meg hidraulikus munkahengerek vannak hátul a hengereknél. Légy szíves, nyomd ki ezeket, látjátok, hogy lementek, meg hátul is, és ilyenkor be lehet tenni ezeket a hézagolókat ide, hogy az ember beállítsa a kívánt mélységet, és akkor utána, hogyha összehúzzuk, ugyanezt történik meg hátul is. Tehát itt van, lehet látni, hogy kiment, hogyha összehúzzuk. Én ezt nem érzékelem olyan rettentően bonyolult dolognak. Nem egy bonyolult dolog, ez az igazság. Na most ugye beszéltünk a vonórúdról, beszéltünk a mélységállításról, erre majd külön érdemes a videóban odafigyelni, meg esetleg, hogyha be lehet lassítani majd, vagy nekünk ott, én raktam föl olyan videót a YouTube-ra, ahol ez tök jól látszik. Ez a terelő tárcsa, ez szenzációsan működik. Tehát ez a bedöntött szög, ahogy áll, ez egy az egybe, szó szerint ide behajítja a szármaradványt. És talán innen látszik a legjobban. Igen, tehát gyakorlatilag így áll ez a szöge neki, ez egy az egyben menet közben oda behajítja a szármaradványt, lehet állítani az 5 centis lépésekben, és így lesz egy nagyon frankó, sima felszín, úgyhogy nem lesz benne se a földtől, sem a szármaradványtól bakhát. Ugye enduro szántóföldi kultivátorról beszélünk, ez egy család, és ezt ugye az egyik jellemzője ennek az egyengető tárcsának, meg a hengernek az összekapcsolása. És ezt, amikor mozgatjuk, lefele, fölfele, ez a két elem együtt mozog. Tehát, hogyha munkamélységet váltunk, akkor rögtön nem kell hozzányúlni ezekhez a tekerőkhöz, hanem ezek egyszerre mozognak. Tehát könnyű a munkamélységet váltani, mert láttátok, hogy ezt átraktuk, de hogyha átállunk egyik mélységből a másikba, nem kell hozzá nyúkálni rögtön a tárcsához és mindent tekergetni. Ha meg tekergetni kell, akkor itt vannak ezek a kudlik, és egyszerre kell őket furgatni, és akkor megoldódik a mélységállítás egyik pillanatról a másikra. Az a baj, hogy még kérdezni se tudok, mert egyszerűen ilyen csöndbe állította a figyelem, amiket mondasz. Nem kell ezt állítattal figyelni. A hengerek között tudunk most egyet mérni. Ide teszem én ezt a mércét, és itt lehet látni, hogy ez pontosan 13 centi. Na most ezt azért raktam ide ezt a dolgot, mert a kettő között itt van ennek az aktipoknak a rögtörője. És hogyha föntről mutatod sima, akkor az nagyon jól fog látszani, hogy néz ki egy ilyen dolog. Nézzétek meg! Tehát ott van, hogy 6,5 centinként valami tör. És ezért van ilyen finom felszín, mert ez minden tör ezek a
kaparók törnek, a hengerek, minden, ami létezik, és ezt állítani lehet. Ugye így mozog ez, ezt csináltuk az előbb. Na most, hogyha még jobban össze akarjuk törni a földet, itt semmi sem indokolja, tehát ez apró módás, ebben nem lenne a szalma, az zöldséget is lehetne vele vetni. Itt van ez a csavar, ezt, hogyha kivesszük és ide ráteszünk egy hatalmas nagy kulcsot, akkor lehet innen forgatni, és hogyha húzom ezt a kart, ez mozog, és így lehet mozgatni. Tehát, hogyha azt akarom, hogy jobban törjön, akkor lejjebb tudom rakni, még van fokozat, ha azt akarom egyáltalán ne törjön, akkor fölteszem, és ez itt fog állni, így, ilyen szögbe. És akkor nincsen rögtörés, tehát hogyha egy őszi mélyművelésem van, és azt akarom, hogy ne ilyen felszín legyen, ami eliszapolódik, hanem legyen egy hantosabb felszín, akkor ezt megfogom, ide fölhúzom, és akkor gyakorlatilag a 13 centinként fog dolgozni, ugyanúgy, mint az összes, majdnem összes ilyen henger a piacon, csak azokban nincsen benne ez a cucc. És univerzálisnak tűnik innen. Igen, na most ugye ez, tehát amikor ez a henger eldugul, akkor már nem kell dolgozni. Tehát nem a henger a limitáló tényező a munkában, hanem igazándiból akkor már mindent kell. Tehát gyakorlatilag tökéletes az öntisztulás. Itt ebben a Dél-Dunántúli világban, a mi gyakorlatunkban ez vált be a legjobban. Itt is van 28 000 féle henger, és éggyűrűs henger, és gumihenger, és mindenféle henger. Az a helyzet, hogy ezt majd érdemes közelről megnézni ezt a földet, és úgy levideózni, hogy mekkorák a hantok. Én nem láttam semmilyen hengert, ami ezt a munkát ismételni tudta volna, ez az igazság. Ez itt körülbelül olyan 30-40 aranykoronás föld, tehát ez jó minőségű talajon vagyunk, de ez nem jelenti azt, hogy ez könnyű lenne, vagy valami. Tehát ez egy középkötött, magas aranykoronájú föld, és nagyon szépen lehet látni, hogy hogyan dolgozik egy ilyen gép. Ha már itt tartunk, hogy hogyan dolgozik a gép, és én úgy hiszem, nagyjából bemutattunk minden vasat, minden csavart, minden porcikáját az eszköznek, kicsit menjünk be a tábla közepe felé, és nézzük meg tényleg valóban, hogy mit művelt a masina, mi történt a földet. István, te mióta foglalkozol ezzel? 20 éve. Idén vagyunk 20 évesek. A cég is? Igen. Én 20 éve Kvernálanddal foglalkozok, illetve 22 éve. A Tomel Lilla az idén pontosan 20 éves. És azt hiszem, hogy vagy június, vagy július 4-én, úgyhogy vagy már megünnepeltük a születésnapot, vagy meg fogjuk ünnepelni a születésnapot. Egyébként le a kalappal előttetek, tehát ebben az időben, kín a szántóföldön, a kombányba, akár a traktorba, emberpróbáló. És igen, de ez érvényes az Agroinform munkatársaira is, úgyhogy maradjunk annyiba, hogy ez egy közös emberpróbáló feladat. Menjünk egy kicsit fölfele, és akkor majd itt látjuk, ahogyan jön lefele a traktor. Szerintem ne is minket vegyél, Simő, most jön a masina. És frissében meg is tudjuk nézni, hogy hogyan mozognak, meg működnek azok a dolgok, amiről beszélgettünk. Vonórudat meg lehet nézni rajta, meg lehet nézni azt, hogy hogyan dob be a terelőlemez, a terelőtárcsa, minden. Nagyon szépen, tényleg ahogy mondtad is, hogy a két szélső tárcsa levél, ez gyönyörűen így beterelte az elmunkáló hengerbe, amit be kellett. Most megnézzük meg egy kicsit itt ezt a munkát, amit hagyott maga után. Azért itt volt termés bőven. Meg van is szármaradvány bőven. Van szármaradvány is, és akkor valahogy elkezdek és megpróbálok húzni egy ilyen nézzük meg, hogy milyen munka van utána. Hát ennek simának kéne lennie, mint az asztallapnak. Mert ebben különbözik a szántóföldi kultivátor, ami szárnyas kapákkal van főszerelve a tárcsától, hogy ez itt sima. És nem lesz barázdát, hanem szépen nincsen. Elvágja azt a hogyha rétet. Nagyon keresgélünk, akkor annyit fogunk benne találni, maximum az orbetéteknek a helyén. Tehát egy minimális ilyen hullám lesz benne, de ez az orbetét miatt van. A fölütős kapánál ilyen nincs.
Na most, hogyha megnézzük ezt a dolgot, amit itt odakever, vagy amit összekever, akkor az itt gyönyörű szépen látszik, hogy szép homogén keverék készül, minden egyes növény ki van szedve. Ez egy mintaszerűen rendbe tartott tábla. Itt nincsen fenyércirkok, de múltkor dolgoztunk egy olyan táblában, ahol voltak magrókelő fenyércirkok, és a magrókelő fenyércirkokat így gyönyörű szépen tövestő kiszedte, és ugye ilyenkor már lassan elindulnak a rizómáknak is a fejlődése, és még a rizómát is kirántja. Na most ebben különbözik a szántóföldi kultivátor, az ilyen szárnyaskapás szántóföldi kultivátor a tárcsától, hogy a tárcsának is szép munkája van, csak az földarabolja adott esetben a fenyércirkokat. Ez meg nem darabolja föl, hanem ez megfogja, és egyszerűen kiszedi tövestő. Kitépkedik. Így van, és ne felejtsük el ezeknek a dolgoknak sose a növényvédelmi oldalát, mert ez egy kritikus dolog. Tehát amikor növényvédőszer csökkentést lebegtetnek mindenfele, erre oda kell figyelni. Na most, hogyha megnézzük a művelési mélységet, ugye itt lehet látni, hogy hol van a tarlónk. Nézzétek meg, ez biztos, hogy nem mélyebb többnél, mint 6 cm. És ez a cél, hogy ebben a mélységben tökéletes munka legyen, és amikor mondtam, hogy neve szerelembe estem, ennek oka volt. Fú, hát nagyon szépen köszönjük ezt a tényleg tartalmas és minden részletre kiterjedő bemutatót. Én azt mondom, hogy ha valaki a délnyugat-magyarországi régióban él, és szeretné látni élőben ennek a munkáját, ne legyetek restek, keressétek Istvánékat a Tomelilla Kft-nél, vagy www.tomelilla.hu. Ott fönt van a telefonszámod is. Vegyétek fel a kapcsolatot, beszéljétek meg, hogy hol tudjátok kipróbálni a masinát, és igenis próbáljátok ki, mert mint ahogy én is most rengeteg információval lettem gazdagabb, úgy a kis mini összejövetel, ami itt volt még, amikor megérkeztünk, ők is gyakorlatilag áhítattal nézték, igenis áhítattal nézték, hogy miket tudtok itt bemutatni, miket tudtok elmondani, és milyen technológiai újdonságok vannak ezen a gépen. Úgyhogy keressétek nyugodtan Istvánékat, köszönjük, hogy velünk voltatok, és ha hasonló tartalmakat akartok látni még tőlünk, akkor egyrészt szóljatok, hogy csináljunk, másrészt pedig tartsatok velünk és kövessetek be minket. Sziasztok! Sziasztok, köszönjük szépen!